22 éve az érettségi után döntötte el Juhász Balázs, hogy a fotózásnak szeretne élni. Azóta kialakította egyedi látásmódját, azt a letisztult képi világot, melyben érdekesen ötvöződik a képek mesés gazdagsága a művészi fokra emelt egyszerűséggel. 12 évig megmondták, hogy mit tanuljak. Most úgy döntöttem utána, hogy majd én döntöm el, hogy mivel szeretnék foglalkozni. És akkor már úgy éreztem, hogy ez érdekel. Ez lesz az út, amerre megpróbálok elindulni. Ez milyen irányt vett, ez talán az elmúlt inkább a 10 év jellemezheti, hogy igen, emberközeliek lettek inkább a képeim, míg a kezdeti szakaszban inkább a természetből táplálkoztam, később inkább az ember lett a fő téma, Párizsban is, és utána Indiát is már az embereken keresztül próbáltam bemutatni. 6 éven át tartó párizsi bolyongás eredménye lett első kötete, a Paris Flaneur, melyben a fekete-fehér fényképek a várost egy-egy apró részlet, a mindennapokból ellesett jelenet vagy portré segítségével jelenítik meg. Ez a flaneur egyébként egy magatartást formát jelent, azt a fajta Párizsban lakó, Párizsban élő embert vagy látogatót, aki fel tud oldódni a városba. Az embereken, akikkel ott találkoztam, és így a fotográfiáimon is szerepelnek, láttam azt a fajta nyugalmat, azt a fajta élet, örömet és érzést, amit én is keresek az életemben. Azok a pillanatok, amikor egy kora reggeli napon kimentem, melegedett az idő, jött fel a nap, a gyerekek kis hajókat teregettek a szökőkutakba, mások futkároztak, vagy újságot olvastak, hogy lehet látni, hogy az emberek arra is időt szentelnek a mai rohanó világban, hogy egy kicsit megálljanak, megpihenjenek. Egy különleges országba, India szélsőséges világába visznek el bennünket Balázs új kiállításának képei. Álmom India című második kötetének fotói az ő saját Indiáját hozzák el nekünk. Indiának rengeteg arca van, tehát India az több ország párhuzamosan, egy államban, de mégis annak a spiritualitásnak, ami erre az országra jellemző, hűtőkrei ezek a képek. Ennek a fotósnak szerintem azt jelenti India, amit az európai embernek, tehát a furcsaságok, az érdekességek jönnek át elsősorban a képeken, és szerintem ez az az üzenet, amit mindannyian hallani akarunk Indiából, a béke, a nyugalom és a tolerancia üzenete. Nagyon szeretem ezt a képet, mert ahogyan ez a gyermek mereng, a gyermeki tisztasággal a Szent folyón, valahogyan mi is így szoktunk merengeni Indián, mert olyan, mint egy mesevilágba csöppenne az ember. És én azt hiszem, hogy ahogyan a folyó se fog soha megállni, ez a évezredes tradíció se tud megállni, hanem folyamatosan tovább fog hömpölyögni. Én, mint fotográfus, ha megérkezek először egy helyre, amit nem ismerek, először nem kezdek el rögtön fényképezni, hanem inkább megpróbálom átvenni a lüktetését ennek a világnak. India olyan gazdag képekben, hogy gyakorlatilag ha jobbra-balra nézünk, biztos, hogy találnánk témát. De nekem konkrét képek voltak a fejemben, és én azt kerestem 4 éven keresztül ezeket a képeket. És ahhoz, hogy egy ilyen világban, ami egy kontinensnyi, ahol ennyiféle emberkultúra van egy helyen, nagyon nehéz volt egy kicsit így mögé tekinteni, mögé látni ennek, és én pont azt a világot kerestem, ami nem a felszínen lakozik, hanem egy kicsit mögötte van. Ősi helyszínek, emberek, hétköznapi szertartások, életképek. Azok az értékek ezek, amik ebben a gyorsan változó világunkban máig fent maradtak. Azok a szokások, amiket itt évezredek óta őriznek. Képesek közvetíteni azt az értéket, amit az ember keres Indiában. Azt a pillanatot képesnek kell lenni, megragadni. Hát ahogy a Balázs szerényen szokott fogalmazni, hogy ugye ez az alászállt, ajándékba kapta azt a képet, azt a pillanatot. Amikor az ember egyszerűen kinyitja ezt a könyvet,
el ezekkel a fotókkal, az tényleg olyan, mint egy ablak. Tehát megcsapja India szele, megérzi az illatokat, tehát annyira közel hozza, annyira élővé teszi, az amúgy is vonzó valóságot még vonzóbbá tudja tenni. Most egy kicsit meg kell pihenni, az emlékeket, élményeket feldolgozni, hogy utána megszülethessen egy újabb földrész, egy újabb ország története, hisz álmok még vannak, melyeket valóra lehet váltani.